Márai Sándor, mennyből az angyal, mennyből az angyal, menj, sietve az üszkös, fagyos Budapestre. Oda, ahol az orosz tankok között hallgatnak a harangok, ahol nem csillag a karácsony. Nincsen aranydió a fákon, nincs más, csak fagy, didegés, éhség. Mondd el nekik úgy, hogy megértsék. Szólj hangosan az éjszakában. Angyal, vigyél hírt a csodára. Csattogta szaporán a szárnyak, repülj, sódj, mert nagyon várnak. Ne beszélj nekik a világról, ahol most gyertyafény világol. Melegházakban terül asztal, a pap ékes szóval vigasztal. Selyem papír zizeg, ajándék. Bölcs szó fontolgat, okos szándék. Csillagszóró villog a fákról, angyal, te beszélj a csodáról. Mondd el, mert ez világ csodája. Egy szegény nép karácsonyfája a csendesében égni kezdett, és sokan vetnek most keresztet. Földrészek népe nézi, nézi, egyik érti, másik nem érti. Fejük csóválják, sok és soknak, imádkoznak vagy iszonyodnak. Mert más lóg a fán, nem cukorkák. Népek Krisztusa, Magyarország. És elmegy sok ember előtte. A katona, ki szíven döfte, a farizeus, ki eladta, aki 3-szor megtagadta, belemártott kezet a tárba, 30 ezüstpénzért kínálta, s amíg gyalázta, verte, szívta, testvérette és vérét itta. Most áll, és bámul a sok ember. De szólni hozzá senki nem mer. Mert ő sem szól már, nem is bámul. Nézd, mint Krisztus a keresztfáron. Különös ez a karácsonyfa. Ördög hozta, vagy angyal hozta. Kik köntösére kockát vetnek, nem tudják, mit is cselekednek. Csak orrontják, nyílnak, gyanítják ennek az éjszakának a titkát. Mert ez nagyon furcsa karácsony. A magyar nép lóg most a fákon. És a világ beszél csodáról. Papok papolnak bátorságról. Az államférfi parentája megáldja a szentséges pápa. És mindenrendű népek, rendek kérdik, hogy ez mi végre kellett. Miért nem pusztult ki, ahogy kérték? Miért nem vált a csendben a végét? Miért, hogy meghasadt az égbolt? Mert egy nép azt mondta, elég volt. Nem érti ezt az a sok ember. Mi járat itt meg, mint a tenger? Miért remektek világrendek? Egy nép kiáltott, aztán csend lett. De most sokan kérdik, mi történt? Kitett itt csontból, húsból törvényt, és kérdik, egyre többen kérdik hebegve, mert végképp nem értik ők, akik örökségbe kapták. Ilyen nagy dolog a szabadság. Angyal, vidd meg a hírt az égből, mindig új élet lesz a vérből. Találkoztak ők már néhányszor, a gyermek, a szamár és a pásztor, az alomban, a jászol mellett, ha az élet elevent el lett. A csodát most is ők vigyázzák, leheletükkel állnak strázsát, mert
csillag ég, hasad a hajnal,